Itt az akvarell. A színpadok csak megidézői a valóságnak, az oltár más, az isteni dráma valóságos színtere. Írta a Pilinszky János. Hasonló gondolatkörben mozog annak az alkotónak az elmélete, akinek Óriás bábja megjelenik Sík Sándor István király című darabjának nemzeti színházi előadásában. Horváth Márka Magyar Művészeti Akadémia ösztöndíjasaként részese az idei Essentia Artis program sorozatnak, ahol nem csak tervezőként mutatkozik be, hanem előadásokat is tart, mint a szakrális színház kutatója. Az interjút Zsoldos Szilvia készítette. Miért jelentkezett az MMA ösztöndíjra? 2017-ben végeztem a Színművészeti Egyetemen. Szerettem volna folytatni a kutatásomat, amit megkezdtem a szakdolgozatomban, hogy a katolikus liturgia és a bábszínház absztrakciós szinten hogyan tudnak összekapcsolódni, és jó lehetőségnek találtam arra, hogy ezzel a továbbiakban is foglalkozhassam. A szakdolgozati kutatás eredménye az volt, hogy absztrakciós szinten megfeleltethető egymásnak a bábszínpadi absztrakció és a felajánlási rítus. A lefektetett alaptézisek alapvetően Ellinger Edina doktori diszertációjában láttak napvilágot, vagy lettek elnevezve magyar nyelvre. Ellinger Edina úgy hívja ezeket, hogy statikus funkcionális tárgyanimáció. Ennél fogva a tárgyak a saját funkciójukban vannak, viszont nincsenek effektíve animáltan mozgatva, ezáltal pontosan a közösség hite által telnek fel tartalommal és lélekkel, és lelkesülnek át. Nyilván a liturgián belül szükség van a felkent személyre, aki közvetíti az isteni akaratot, de alapmetódusában az, hogy a kimondott szónak ereje van, és a kimondott szó által válik egy tárgy mássá, mint ami önmaga, az alapvetően egy bábszínpadi absztrakció. Ami a misében történik, az egy előadás? Nem, de drámaisága van. A rítus akkor működik, hogyha ezt unos-untalan ismétlik, ezért rememoratív, emlékeztető rítus, mint ahogy a keresztény katolikus liturgiának a felajánlási és áldozati elkészítési rítusa, az ebből a szempontból feleleveníti tulajdonképpen a teljes mítoszt, az utolsó vacsorát és a kereszthalált is. És Jézus Krisztus a dogmatika szempontjából teljesen, valóságosan jelen van az áldozati oltáron. Nem mondanám azt, hogy ez bábszínház, azt mondanám, hogy bábszínházi absztrakciót használ a rítus, és a drámaiság az pedig ebben az emberiségért meghaló fiúisten drámája, és az atyaisten és a fiúisten közötti kapcsolatban húzódik. Nagyon otthon van ebben a témában, miért érdekli ennyire? Gyerekkoromban nekem nagyon nagy frusztrációt okozott maga a passzió. Keresztény családban nőttem fel, én jártam misére, és engem ez nagyon zavart, hogy van egy vérző, felfüggesztett ember egy keresztfán. Ezzel nem nagyon tud egy 4 éves gyerek mit kezdeni. És színész hallgatóként egyik vasárnap azt vettem észre, hogy dramaturgiailag elemzem a misét. Értettem, hogy itt akkor az orgona azért szól ilyen jó mélyen, hogy rezegjen a pad, és akkor ez hatás. Ez viszont nagyon elidegenített magától a katolikus liturgiától, mert hirtelen megértettem, átértettem az egészet. Ennek nagy előzménye volt, hogy sokat minisztráltam, és ezért belülről vizsgálgathattam már gyerekkorban is ennek a működését. És azért kezdtem el ezzel foglalkozni, hogy megtaláljam ismét a misztériumot magam számára. És így kezdtem el kutatni, hogy hogyan működik az animáció, mert bizonyos értelemben ebben találtam meg a saját varázslatomat, vagy misztériumomat. És a célom az, egyébként ezzel a kutatással is, és az egyszemélyes előadásaimmal is, hogy ezt közkincsé lehessen tenni. Az elképzelésem az volt, hogy 3 év alatt 3 egyszemélyes előadást hozok létre ebben a szakrális színházi témakörben. Ezt a Covid sajnálatos módon elsöpörte, úgyhogy módosítanom kellett a kutatási anyagomat. Így a gyakorlati rész az tulajdonképpen áttevődött a Collectio Abstractionis című YouTube csatornámra, ahol kollégákkal, szakmai barátokkal és elméleti szakemberekkel beszélgetek arról, hogy mi az, hogy szakralitás, mi az, hogy színház, mi az, hogy szakrális színház, és ezzel párhuzamosan inkább felerősödött számomra az elméleti kutatás, illetőleg ez újabb és újabb kérdést vetette föl. Ezért el kellett kezdjek kutatni nem csak színház szakmai leíratokban, hanem bizonyos értelemben már liturgiatörténeti és antropológiai irányokban is, hogy egyáltalán fel tudjam dolgozni azt a középkori liturgiai részt, amiről egyébként a garamszentbenedeki úrkoporsóról szóló tanulmányomban tettem egy első kísérletet, és aztán bővítettem és bővítettem. Miért érdekes a garamszentbenedeki úrkopors?
utolsó. Ez egy speciális liturgikus tárgy, ami tulajdonképpen a mai liturgiában már nem szerepelhet. Jelenleg egyébként az Esztergomi Keresztény Múzeumban megtekinthető. Ez egy faépítmény, amit alapvetően a húsvéti vigíliában és a húsvéti vigíliát megelőzően használtak. Bizonyos templomokban be van ez építve egy fülkébe, egy mellékoltár alá. Egyetlen funkciójuk volt, hogy a depozíció és az éleváció szertartását meg lehessen tartani. Ehhez az urkoporsóhoz tartozik egy Krisztus szobor, aminek a kezei vállban csapozva vannak. Próbálták rekonstruálni a használatát. Valószínűsíthető, hogy ehhez tartozott egy kereszt is, amin ez a mozgatható kezű Krisztus szobor föl volt feszítve, és a depozíció szertartásában leszedték a keresztről, és behelyezték ebbe a barokk baldahinos fából készített urkoporsóba. És ebből tűnt el harmadnapra föltámadva a halott Krisztus. Alapvetően ez egy díszletelem volt a szertartásnak, a dramatikus, mimetikus rítusnak az alkatrésze. Ami a specialitás a garamszemberedekiben, hogy kerekei vannak. Ennél fogva én, mint bábszínész, azt gyanítanám, hogy ezzel vonulni is lehetett. Túlságosan praktikus lenne, hogy csak azért szereltek kereket egy urkoporsóra, hogy ezt be lehessen vinni a templomba, mert erre alapvetően találtak már más megoldásokat is. És akkor ez hogy jön a kortárs bábszínházhoz? Vagy hogy jön a kettő össze? Ez a garamszentbéreki urkoporsó és az ő kelléktára indította el bennem azt a gondolatot, hogy ez már közelít ahhoz az absztrakciós szinthez, ami a figurális bábszínházat jelenti. Az, hogy egy szobornak lehajtható a keze, ez már egy olyan kapcsolódási pont, hogy egy bábot alapvetően így készítenek el. Korábbról egyébként van egy feljegyzés, hogy egy felfeszített Krisztus szobornak a nyakát csapozták be, és amikor elhangzott a passzió éneklés közben az, hogy kilehelte lelkét, akkor lebukott a kereszten lévő Krisztus feje. Ez ugye egy iszonyat nagy hatás, és ez már bizonyos értelemben egy egyzsinóros marionette. Akkor ön szerint mi az, hogy szakrális színház? Egy nagyon kedves ösztöndíjas kollégám megfogalmazta azt számomra, hogy úgy kezeljük a szakrális színházat, mintha ez egy külön műfaj lenne, miközben nem az. Ez a színházi műfajon belül lévő specialitás. És nem is lehet azt mondani, hogy külön áll, mert bizonyos értelemben az alapelképzelés szerint ugye minden színházi aktus szakrális gyökerű. Az én elméletem vagy elképzelésem és gyakorlati tapasztalatom alapján akkor jó a szakrális színház, hogyha nem csak a szakralitást szeretné bemutatni és súlykolni, hanem mellette a profán rész is meg tud jelenni. Ellen kell pontozni a szent dolgokat azzal, hogy földi dolgokat is hozzáteszünk. Így tud nagyon jól működni akár egy betlehemes előadás. Eredendően a magyar néphagyomány nagyon szépen alkalmazta a szakrális színház általam kitűzött formáját. Nagyon erősen képviselte benne a transzcendenst, és közben behozta nagyon erősen a polgárt, az embert, a földit. Tessék megnézni, Szűz Mária Szent József viszik a szent szcénát, de hát bejönnek a pásztorok, akiknek meg földi problémáik vannak, nincsen sajt, nincsen juh. És azt hiszem, hogy ez működteti jól a szakrális színházat, hogyha a transzcendens szféra és a földi szféra együtt tud hullámozni. Talán úgy lehet elképzelni, mint a színusz meg a koszínuszt. Amikor az egyik van fönt, akkor a másik van lent. És olykor találkoznak, de mindig elválnak. A jó színház az valahol egy kicsit fentről jön, nem? Ha jó színházat szeretnénk csinálni, akkor nem lehet mellékes a katarzis. És a katarzis viszont egyfajta belelátás az isteni szférába. Egyszer úgy fogalmazott valaki, hogy a katarzis az, amikor a valóságba betör az igazság. És ezzel maradéktalanul egyet tudok érteni, és ez lehet cél. És emiatt nem kell feltétlenül szakrális színházat csinálni, nem kell szakrális témákhoz nyúlni. Sok ilyen előadásban vettem részt, és mindegyikben meg tudtam találni magamat. Visszakanyarodva az ösztöndíjjal kapcsolatban nekem leginkább a célom az volt, hogy egy olyan elméleti szakemberré tudjak válni a saját szakmámon belül, aki egyébként gyakorlatba is tudja ültetni ezeket az elméleti elképzeléseket, és ez nagyon nagy munka, hogy olykor ezektől el kell szakadni, és be kell vállalni, hogy ha nem az én csapásom mentén megyünk, attól is még jól tud működni valami. Tervez is bábokat, meg készít is. Mi az, amit nagyon szeret ebben a munkában? Leginkább azt szeretem, amikor organikusan jön egy ötlet. Az ötlet megvalósul, és ami a legjobb az egészben, amikor a színész kezébe kerül. Mert amikor én létrehozok egy bábot, akkor nem csak egyfajta valamire lesz képes, hanem kódolok belé, ez nem szándékos, még 2-3 lehetőséget, amit esetleg a színész ki tud használni. És amikor olyan színész kezébe kerül egy figura, aki aztán azt elkezdi életre kelteni, és megtalálja benne azokat az extra lehetőségeket, az egy nagyon áldásos pillanat. Horváth Márkkal önök is találkozhatnak, például legközelebb március 24-én a Pesti Vigadóban,
egy a szakrális színházról tartott kerekasztal beszélgetésen.